Hát ez egy tipikus esete annak, hogy... A királyok találkozásának. Hogyha... Szervusz, Isten éltesen! Sokáig. Köszönöm szépen. Ne haragudj, hogy mi megyünk. Te ne haragudj. De koncert után még itt van. Annyira fáradt. Jó. Hallom, hogy közben. Nem tudtam elrámzni, mert csak az az, ami... Ez csak kondára. Nagyon örülök, hogy végül is... Mégiscsak sikerült kiböjtölni magát. Jól vagy. És nagyon jól néz ki. Tegnap már megcsodáltuk a tévébe is. Hát kérem szépen, ez itt nem semmi, ahogy most itt. Meg személyesen de mostan, ahogy minden jót kívánok. Ahogy az először ott fordulni, német egy kigyésítette. Igen? Igen. Hát most az tisztességes szándéka van. József Attilával is csinálnak egy kiállítás Aachenben. És hát szóval... Ilyen kérdésre fogják egy festőnő, aki József Attila verseivel adta az inspirálót, és azok is, azok is. De szóval megfőztek egyrészt, mert nagyon, nagyon kedvesek és okokat voltak. Hát csak ez nem két perc volt. Más hogy megígérték nekem, hogy két perc szintet kodva. Az ilyen, hogy ígérőd sok. Már a németek se a régiek gyerekek, úgyhogy bízhatok. Igen. Születésnapjának a közös megünneplését. Engedjék meg, hogy megkérjem Mérai Tibort, hogy egy meglepetéssel szolgáljon. Drága Feri, kedves barátaim, ha én most prózában méltatnám Fejtő Ferenc életét és érdemeit, akkor reggelig itt maradnánk, és még mindig nem érnék a végére. Így aztán dilettáns módon elhatároztam, hogy egy versben próbálom meg felköszönteni őt. Igen, mondjuk, majd megítéled. Születésnapodra FF-nek J a modorában.
95 éves Feri, csak legyin, aki ismeri, hiszi-piszi. 95 év elszelelt, sokat ebből nem ünnepelt ez a haza. Pedig szelleme fönt ragyog a marakodó magyarok szegény egén. Tanács, jó szó, bölcs kritika, házában folyvást folyik a tere-fere. Fiatalok és öregek, ő az, aki mindenkinek utat mutat. Itthon nem kellett, ott hagyott, hisz életére törtek ott csapott papot. Csak az eszmét nem hagyta ott, nem lett honfibúba rogyott idegbeteg. Szabad hazát, hol élni jó, szabad 15 millió magyart akart. Fehérek közt európai országot kell teremteni, ezért beszélt, írt, tűrt, nem hajolt a derék, s egyedül lett több nemzedék egyeteme. Tanítványok veszik körül, főleg a szép nemnek örül. Etye-petye. Szép szó, no meg szép asszonyok, különben is rokon dolog, igaz, vigasz. Kanizsa, Pest, Párizs fia, ma rád az égből Attila tekint Ferink, s vélünk kívánja, századik évet köszöntsük újra itt, te is, mi is. Meg kell valljunk valamit nektek. Tavaly megegyeztünk abban, nem volt könnyű, hogyha újabb születésnap lesz, akkor Magyarországon van, hiszen ő ide tartozik. Függetlenül attól, hogy az élete nagy részét már nem velünk töltötte. Nagyon fontos számunkra Fejtő Ferenc, és én nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek. Én azt hiszem, hogy Fejtő és barátai. Biztos vagyok benne, hogy sokkal többen vagyunk, de van, aki megjegyezte ezt a nagyon fontos dátumot. Ahhoz a kitüntetéshez, amely a legmagasabb kitüntetés ennek az országnak, amelyet tegnap az igazi és valóságos születésnapodon kaptál, ehhez őszinte szívből mindenki, nők és férfiak, fiatalok és tapasztaltak, őszintén gratulálunk. És hogyha most megkérhetem a kedves kollégát, hogy készültünk egy kis tortával neked, és természetesen ismét kell gyertetni, úgyhogy ha boldog születésnapot el tudjuk énekelni Feri, akkor megkíséreljük a lehetetlen. És ugyanakkor szeretnék még két nagyon kedves barátnőm van itt, akinek a névnapja volt, az Erikák és a Rózsák, nekik még nagyon sok, nagyon boldog névnapot szeretnék kívánni. Köszönöm. Egészségedre, Fejtő Ferenc! Már nem fogom feldönteni meg, igen. Rózsa, neked van? Hát akkor Századik. Most jön a torta, és utána mindenki le fogja az öreg szeleket. Valamire várnak. Tortára. Meg az énekre. Bocsánat, megkérdezik.
megy. Szerintem kifújta el. Ez a fő.